nézem. Pikéktől pikék. Én már nagy legény vagyok. Igaz? Mondod, nagy legény vagyok, én már szaladok. Igaz? Nagy legény. Nagy legény. Na mi a kuku? Na mi a? Szeretnéd a telefon? Nem lehet. Nem lehet a telefon. Na mondj valamit. Mondd. Itt a rákód. Kéred a rákódat. Na. Nék a sáját. Még nem csinál semmit, mert nem szereti a kamerát. Igaz? Nem szereted a kamerát. Nem szereti a kamerát. Igaz, nem szereti. Nem szereted? Cserélnem. Na mi a? Ott vagy te is, nézd meg. Ott. Kéred a telefont? Szeretnéd? Igen, szeretnéd? Igen? Egészségedre, de szép fiú vagy. Egészségedre. Muti, valami folyik a sárból, töröljük meg. Úgyni. Na mit szeretnél? Itt a majmócád. Hol keresed? Itt van mi? Na, tessék. Na? Na mondjál neki valamit. Nem mondol semmit a majmócádnak? Nem mondol semmit? Na mit nézel? Nem vegyük fel a zsoknit, már átvettük a ruhádat. Kell a zsoknit? Na vedd el. Nem vesed el? Na tessék. Na jó, akkor nem kamerázsuk most már nagyon. Jó?